Ljubljeni moji, pogledajmo Isusa. Szeretteim, nézzünk Jézusra. És zahvalidmo mu za kraj, svoj rodni zavičaj. És köszönjük meg neki a szülőföldünket, ahol születtünk, ahol élünk. Zahvalimo za sve stvoreno u svome kraju. Köszönj meg neki mindent, amit teremtett a te környékeden. Za zraku judišeš. A levegőt, amit beszívsz, nebo, belélegzel. Az eget, amit nézel. Zemlju, po kojoj hodaš. A földet, amin jársz. Sve ono, što oči tvoje gledajú. Mindazt, amit a szemeid látnak. Ruke dodirujú. Amit a kezeid megérintenek. Za svu hranu, koju blaguješ. Mindazért az ételért adj hálát, amit eszel. Vodu, koju piješ. A vízért, amit iszol. Ljude, koje susrećeš. Az emberekért, akikkel találkozol. Zahvali za dar života. Köszönd meg az élet ajándékát. To čudo stvaranje. A teremtés csodáját. Hvala ti, Gospodine, što si nas izništavila pozvao život. Köszönjük neked, Urunk, hogy a semmiből életre hívtál minket. Hvala ti, što si našim životima blagoslovio plodnu ljubav naših roditelja. Köszönjük, hogy a mi életünkkel megáldottad a szüleink szerelmét. Hvala ti za sveti plan, koji imaš s našim životima. Köszönjük neked azt a szent tervet, amit terveztél az életünkkel. Jer stvorio si nas da budemo sijači tvoje riječi. Mert megteremtettél minket, hogy a te szavad magvetői legyünk. Tvoji živi tabernakuli. A te élő tabernakulumaid. Da budemo oni, kroz či oči gledaš, ruke grliš, srce ljubiš. Hogy azok legyünk, akiknek a szemeink keresztül nézel, karjaival ölelsz, és a szívével szeret. Da budemo korita rijeka, kroz koji teče rijeka tvog božanskog milosrđa. Hogy folyómeder legyünk, amelyen keresztül az irgalmat folyamai folynak. Pruži ruke prema Isusa. Nyújts a karjaidat Jézus felé. Dolazim ti, moj stvoriteljom. Hozzád jövök, teremtőm. Moj spasitel. Megváltóm. Dolazim tebi, Kriste, koji mi dajš svog duha. Hozzád jövök, Krisztus, aki a szent lelkedet adod nekem. Dolazim ti, oly korizmene noči. Ebben a bőjt éjszakán hozzád jövök. Da tebi pomogne nosit kríž tvoj. Hogy segítsél hordani a keresztemet. Te ne živim više sam. Hogy ne egyedül éljek. Nego da živim u tebi i ti u meni. Hanem, hogy benned éljek, és te én bennem élj. Da doista budem jedno s tobom. Hogy valóban egy legyek veled. Jer želim ovu malu života, što mi ostalo. Mert ezt a kis életet, ami még maradt, proživit u punini u očivoj volji. Szeretném teljességében az Atya akarata szerint élni. Zato molim te, potpuno me pročisti, ispuni svojim duhom. Ezért kérlek, teljesen tisztíts meg engem, és tölts el szent lelkeddel. Spali u meni se ono, što nije tvoje. Égest ki belőlem mindazt, ami nem a tied. Daj mi milosz, da mogu prihvati sebe. Add meg nekem a kegyelmet, hogy el tudjam fogadni önmagam. Sa svim onim, što jesam. Mindazzal együtt, ami vagyok. Da mogu zahvaliti za dar života. Hogy meg tudjam köszönni az élet ajándékát. I sve ono, što moj život jest. És mindazt, ami az életem. Da mogu biti proslava tvoja. Hogy a te dicsőséged legyek. Proslavi se u konkrétnosti mog života. Dicsőj meg az életem konkrét helyzeteiben. Objavi svoj se mogućnost, milosrđe i pravednost. Nyilváníts ki minden hatóságodat, igazságosságodat és irgalmadat. O Gospodine moj, ti čitav svijet držiš na svome dlanu. Ó Uram, te az egész világot a tenyereden tartod. Nema kutka u svemiru gdje da se skrijem, na da me ti ne vidiš. Nincs olyan hely, ahol a világ mindenségben elbújhatnák,
és hogy te ne láss engem. Nema tako duboke spilje koje se mogu skrit, gdje me ti dotaći ne možeš. Nincs olyan mély barlang, ahova elbújhatnák, és hogy te ne érints meg. Svi su ti putevi moji i misli znani. Ismered minden utamat és minden gondolatomat. I tako svakog čovjeka. És így minden embert ismersz. Tebi je dobro poznata povijest ljudskog roda. Te jól ismered az emberi történelmet. I se posljedice grijeha čovječih. És az ember bűnének minden következménye ismert előtted. Tebi je dobro poznat svaki stanovnik neba, čistilište i pakla. Jól ismered a mennyország, a tisztító tűz és a pokol minden lakóját. I niče srce tako ne krvari radi izgubljenih duša kao tvoje. És senkinek a szíve sem vérzik annyira az elveszett lelkekért, mint a tiéd. Ti si reko kucajte, otvorit će vam se, tražite i daće vam se, pitajte i dobit ćete. Azt mondtad, hogy kopogjatok, és ajtót nyitna nektek, keressetek, és találtok, kérjetek, és adatik nektek. Sad pred tebe, spasitelju, naš stavljamo krajeve svoje, područje kojima živimo. Megváltunk, most elét helyezzük a környéket, ahol élünk, a területet. Stavljamo sve one koji su živjeli prije nas i koji danas žive u našem životnom času. Elét hozzuk mindazokat, akik előttünk itt éltek, és akik velünk együtt itt élnek. Kajemo i se u ime pokojnika. Mi az elhunytak nevében bánjuk a bűneiket. I molimo te da duhom pokajanja ispuniš sadašnji naraštaj. És kérünk téged, hogy bűnbánó lélekkel töltsd el a mostani nemzedékeket. Ozdravi naše duhovne oči i uši. Gyógyíts meg a lelki szemeinket és füleinket. Da budemo svjesni posljedica grijeha svakog. Hogy megértsük minden bűnnek a következményét. I da se od griješnog puta maknemo. És elhagyjuk a bűnös útjainkat. Molimo te za dušu u čistilištu. Kérünk téged a tisztító tűzben szenvedő lelkekért. Pomirik sa sobom i jedni s drugim. Engeszel ki őket önmagaddal és egymással. Simama nam daj milost, da možemo oprostiti sebi drugima. Add meg mindannyiunknak a kegyelmet, hogy meg tudjunk bocsátani önmagunknak és másoknak. Nek se kiša milosti pomirenja izlje na naša područja. A megbékélés kegyelmi esője áradjon ki a területekre, ahol élünk. Nek u tvom svetom imenu bude svezan svaki duh svađe, nasilja, rata, egzekucije. A te szent nevedben legyen megkötözve az erőszak, a háború, a népírtás minden lelke. Svaki duh silovanja, abortusa, ubojstva, egzekúcie. A gyilkosságok, nemi erőszakok, abortuszok és kivégzések minden lelke legyen megkötözve. Kruna tvog stvaralačkog djela i svaki život. A te teremtésed koronája minden élet. Da se zajedno s cijelim nebom radujemo svakim životu. Add, hogy a mennyországgal együtt örvendezzünk minden megteremtett életnek. Jednom riječu molimo te, Kriste. Egy szóval kérünk téged, Krisztus. Daj da se ljubimo onako čisto i sveto, kako nas ti ljubiš i majka tvoja. Add, hogy olyan tisztán és szentül szeressük egymást, ahogyan te szeretsz minket és a te édesanyád. Pred Isusa stavimo sve ljude koje svakodnevno susrećemo. Helyezzük Jézus elé mindazokat az embereket, akikkel nap mint nap, minden nap találkozunk. Moli, daj mi ljubav, da ih ljubim kako ih ti ljubiš. Imádkozzál, kérlek,
Add, hogy úgy szeressem őket, adj nekem olyan szeretetet, amilyen szeretettel te szereted őket. Daj mi milosť, da im prašta, da i praštamo jedni drugima kako na ti praštaš. Add meg nekünk a kegyelmet, hogy megbocsássunk egymásnak úgy, ahogy te megbocsátasz nekünk. Da blagosliljamo jedni druge kako nas ti blagosliljaš. Hogy áldjuk egymást úgy, ahogy te áldasz meg minket. Daj mi milosť, Gospodin, da se radujem svakom čovjeku. Add meg, Uram, nekem a kegyelmet, hogy örüljek minden embernek. Kako se ti raduješ. Úgy, ahogy te örülsz. I da se budem, da sam uvijek spreman za žrtvu kako se ti žrtvuješ za spas svakog. És hogy mindig készen álljak az áldozatra, ahogy te feláldozod magad mindannyiunk megváltásáért. Osvijestimo, ljubljeni moji, svoj krsni autoritet. Szeretteim, a kerességi tekintélyünket tudatosítsuk önmagunkban. Po sakramentu svetog krštenja postali smo Božja djeca, Božji narod. A keresség szentségében Isten gyermekei lettünk, Isten népe. Isus je rekao, oni koji poveruju u moje ime će molit, polagat će ruke na bolesni, oni će ozdravljat. Jézus azt mondta, hogy azok, akik hisznek, a nevemben betegekre helyezik a kezeiket, és azok meggyógyulnak. Proslavi se, Gospodine, po vjeri našoj. Dicsőj meg, Urunk, a mi hitünk által. Po vjeri zajednice, koje sabrane, moli tvoj sveto ime. Kako? Po vjeri zajednice, koje sabrane i moli se tvoj, u tvoj sveto ime. Nézz a közösségünkre, akik a te nevedben jöttünk össze, és a te szent nevedben imádkozunk. Pružimo ruke prema Isusu. Nyújtsuk karjainkat Jézus felé. Sad moli, od kojih demonskih tlačenja da Bog oslobodi tva područja. És most imádkozz azért, hogy melyik démoni elnyomástól szabadítsa meg az Úr a te környékedet, területet, ahol élsz. Lakše ti možda to prepozna po grijesima koji se događaju. Lehet, hogy könnyebb ezt felismerned a bűnök által, amik ott történnek. Od svakog duha idolopoklonstva oslobodi krajeve naše i narode naše. A babonasság minden lelkétől szabadíts meg, Urunk, a környékünket, a vidéket, ahol élünk. Od duha spiritizma, ezoterije, a spiritizmus és az ezotéria joge, reiki, new age, bioenergie. A joga, a new age, a bioenergia, a reiki lelkétől, szellemétől. O svakog duha new age. A new age minden szellemétől. O svakog duha totalizma, idolopoklonstva. A totalitarizmus és a bálványimádás minden szellemétől. O svih saveza sklopljenim sa zlim, kroz masonske lože, tajna društva. Minden szövetségtől, amit a gonoszsal, szövetségek, amik a gonoszsal köttettek, a szabadkőművesség és más titkos szervezetek által. Antibozsi szisztéme. Isten ellenes rendszerek által. Mikor tvojom svetom imenu budu prekinute svake zakletve koje smo izrekli mi sami kao mala djeca u komunizmu, kroz pionire, omladinu. A te nevedben legyen meg elvágva minden eskü, amit kimondtunk, akár mint kisgyerekek, pionírok. Oslobodio svakog duha, kletve, psovke, laži na područje narode naše. Szabadíts meg minden átok, hazugság lelkétől, amit kimond, lelkétől. A duha predbračne čistoće i bračnog nevjerstva. A házasság előtti tisztátalanság és a házasság törés minden szellemétől. A duha spolnih nastranosti. A nemi fajtalanság minden szellemétől. I svakog duha nemorala, jamorala.
és minden erkölcstelenségtől. A duha lázsi, a szlobodin, az gospodine. A hazugság lelkétől szabadíts meg minket, Urunk. A szakok duha ráta, lóség vremena. A háború minden lelkétől, és a rossz idő minden lelkétől. A duha bolesti. A betegség lelkétől. Duchovnik fizički i psihički bolesti. A lelki és fizikai betegségektől, a duha pszichikai smrti, betegségektől. Strácha i trauma. A halál, a félelem és a trauma lelkétől. I svih drugih duhova koji tlače područja naša. És minden más lélektől, ami elnyomja a területet, ahol élünk. Izli duha svog na naše obitelji. Árasz ki szent lelkedet a mi családjainkra. Da nam budu plodne i rodne. Hogy a családjaink termékenyek legyenek, obnovi és molitveni, sokadosodjanak. Obnovi molitveni duh i zanos u obiteljima našim i zajednicama našim. Újítsd meg az ima lelkületét a családjainkban, lelkesedést a családjainkban és a közösségeinkben. Obnovi očevi majke, daruj ma roditeljstva. Újítsd meg az apákat és az anyákat a szülőség ajándékában. Da budu zaštitnici života, ne exekutori vlastite djece. Hogy az élet védelmezői legyenek, és ne pedig a gyermekek kivégzői. Obnovi područja naša, blagoslovih novim svetim zvanjima. Újítsd meg a területeinket, és áld meg új szent hivatásokkal. Da na ponovo crkve budu pune. Hogy a templomaik újra tele legyenek. I samostani prepuni svetih svečenika, redovnika i redovnica. És a kolostorok tele legyenek szent papokkal, szerzetesekkel és szerzetesnőkkel. Obnovi vjeru našu, gospodine. Újítsd meg a hitünket, Urunk. Da se gradi novi samostani, nove crkve za narod tvoj. Hogy új kolostorok, új templomok épüljenek a te népednek. Proslavi se, i ti si veliki, ti si svemoguć. Dicsőj meg, te mindenható vagy, te hatalmas vagy. Proslavi se po vjeri molitvi našoj. Dicsőj meg az imánk és a hitünk által. Proslavi se u danima našim. Dicsőj meg a mi napjainkban. Objavi svoj se mogućnost, milosrđe i pravednost. Nyilatkoztass ki mindenhatóságodat, irgalmasságodat és igazságosságodat. Smiluj se, molimo te. Irgalmaz nekünk, kérünk téged. Gospodi, umi u srcu daj riječi za sve koji pratite ovu molitvu. Az Úr a következő szavakat adja szívemben mindannyiótoknak, akik követitek ezt az ima órát. Ne bój se, narode moj vjerni. Ne félj, hűséges népem. Je dajem ti svoj mir u tami ovog vremena. Mert a békémet adom neked ennek az időnek a sötét, ennekben ezekben a békétlen időkben. Dajem ti svoj svjetl u tami ovog časa. Az én világosságosságomat adom neked ennek az órának a sötétségében. Ne bój se, narode moj ljubljeni. Ne félj, szeretett népem. Jer ja sam s tobom. Mert én veled vagyok. Moja ruka na tobom. Az én kezem rajtad van. Ne bój se, moje ljubljeno. Ne félj, szeretett. Moje maleno, moje dražesno. Kicsikém, ne bój se, djete moje. Drágám, gyermekem, ne félj. Gledaj moje oči. Nézz az én szemembe. I slušaj, otkud se srca mog i majke moje. És hallgasd a szívverésem és édesanyám szívverését. Jer želim da u očima tvojim ljudi vide odraz mojih očiju. Mert azt akarom, hogy a te tekintetedben az emberek az én tekintetemet lássák. Želim da u tvom licu vide odraz moga lica, moga svjetla. Azt szeretném, ha a te arcodról az én
fényességem verődne vissza az emberekre. I želim da otkud se ima tvog srca spoznaj otkud se moga srca i moga mira. Azt akarom, hogy a te szívdobogásodban megérezzék az én szívdobogásom és az én békém. Ne boj se, dajem ti da piješ još više, da do, piješ se izvora žive vode. Ne félj, mert megadom neked, hogy az élő vizek forrásáról igyál. Da rastiš u vjeri ljubavi. Hogy növekedj a hitben és a szeretetben. Da se uvijek možeš dignuti iz, sa zemlje u kojoj jesi, u nebeske visine. Hogy mindig fel tudj emelkedni a földről, ahol vagy, az égi magasságokba. Gdje sve više ćeš biti nošeno, ljubljeno, moj duhom, mojim. Mert szeretett gyermekem, egyre inkább az én lelkem fog vezetni, vinni. I sve će ti jasnija biti volja moja, moga oca. És egyre jobban fogod érteni az atyám akaratát. Ne boj se, orliču, moj maleni. Ne félj, kicsi sasmadaram. Jel snažim tvoja, jačam i krijepim tvoja krila. Mert megerősítem a te szárnyaidat. Da s lakoćom se dižeš u nebeske visine i prkosiš svakom vjetru. Hogy könnyedén felrepülj égi magasságokba és szembeszállj minden széllel. Ne boj se, ljubljeno moje. Ne félj, szeretett gyermekem. Jer u danima budućim davat ću ti sve jasniju spoznaju. Mert hogy az eljövendő időkben világosabban tudtod radok. Koliko si bogato u meni, koje darove no imaš. Tudtod radom, hogy mennyire gazdag vagy bennem, hogy mennyi ajándékod van. I se više ću te povezivati sa ljubljenima mojim. És egyre inkább összekötlek az én szeretteimmel. Da zeno koračate zeno s anđelima mojim. Hogy közösen járjatok, együtt járjatok, és együtt az én angyalaimmal. I nosite zastave pobjede područjima i narodima mnogim. És a győzelem zászlóit vigyétek sok területre és népnek. Ne boj se, ljubljeno moje. Ne félj, szeretett gyermekem. U mene gledaj. Én rám néz. I živi po meni. És általam élj. I tvoj život bit će nova objava evanđelja moje ljubavi. És a te életed az én szeretett evangéliumnak egy új megjelenése lesz. I ti ćeš bi blagoslov moj narodu i kraju svom. És áldás leszel a népemnek és a földednek. A kad se dovrši moj nebo, bit će tvoj vječni dom. És amikor mindez befejeződik, mindennek vége lesz, akkor az én mennyországom lesz a te örök hazád. I tu će ti bi dano da vidiš koliko je bio plodonosan i svet život tvoj. És itt megadatik, hogy lásd, milyen gyümölcsöző és termékeny volt az életed. Ne boj se, moja ljubljena. Ne félj, szeretett gyermekem. I ne pitaj se, da li ćeš to moći. És ne kérdezz azt, hogy bírod-e majd ezt. Jer uz tebe sem zajedno s majkom svojom, da ti pomogni na putu tom. Mert veled vagyok az édesanyámmal, hogy segítsek neked ezen az úton. I brojni zborovi anđela i svetih pratite na životnom putu tom. És a szentek és angyalok közössége követ, kísér téged az utadon. Ne boj se, ljubljeno moje. Ne félj, szeretett gyermekem. U mene gledaj i nosi me svijetu. Én rám néz, és vigyél engem a világnak. I bit ćeš blagoslovino moje i ovdje i u vječnosti. És áldott leszel itt is, és az örökké valóságban is. I za tobom će ostat sveti trag. És utána szent blagoslovin trag. Stope. És szent léptek maradnak utánad. I za tobom će ostat blagoslovina zemlja po kojoj si hodio. És áldott lesz a föld, amelyen jártál. I zrak koji si udisao. És a levegő is, amit belélegeztél. I kraj narodu kojim si živio.
és az a vidék, és az a nép is, ahol éltél. Ne bój se, ljubljena moja. Ne félj, szeretett gyermekem. Jer od Boga si ljubljeno i blagoslovljeno i od majke njegove. Amen. Mert Isten szeret téged, megállt téged, és az ő édesanyja is. Amen. Ne pogledaj u Isusa i se zahvaljuj. Nézz Jézusra, és köszönj meg neki. I pusti da ti u duši progovara još jače. És engedd, hogy a lelkedben még erőteljesebben szóljon hozzád. Vidio sam velike blagoslove koji padaju na Mađarsku. Nagy áldásokat láttam, amelyek Magyarországra kiáradnak. Vidio sam puno grobova koji su se otvorili, duše koji idu nebesa. Sok sírt láttam, amely megnyílt, és lelkeket, akik a mennyországba mentek. Vidio sam zamislite kako s neba padaju cvjetovi. Képzeljétek el, ahogy az égből virágok hullanak. I ruke zemlje hvataju, kako neka ruka uhvati pun buket, ide u nebesa. És kezek nyúlnak ki a földbe, és amelyik kéz egy csokrot kapál, az felmegy a mennyországba. Buketi mnogi su još samo maleni, ali su, to znači te duše u čistilištu išle bliže nebo. Sok csokor csak kicsi volt, ami azt jelenti, hogy a tisztító tűzben szenvedő lelkek közelebb kerültek a mennyországhoz. Csosszom ticsice, kako radosznyi pjevajú. Madarakat hallottam, ahogy vidámban énekelnek. I brojne duše, kako kažu, konačno mi se neko sjetio. És sok lelket hallottam, aki azt mondta, végre valakinek eszébe jutottam. Vidio sam kako se grle različite vojske iz povijesnih ratova u Mađarskoj, Turci, Mađari i drugi koji su ratovali, meni nepoznati. Láttam idegen katonasságokat, akik Magyarország területén háborúskodtak. Láttam törököket is, és más ismeretlen katonákat, akik átölelik magyar katonákat is megbékélnek. Svjesni, u kakim zabludama su živjeli. És megértették, hogy milyen tévedésben éltek. Ali ono što mi najljepše bilo, vidio sam brojne nove obitelji s puno djeci i nove samostane. De ami a legszebb volt, amit láttam, azok új családok, népes családok voltak sok gyerekkel, és kolostorok sok hivatással. A crkve pretjesne da ku prime narod koji želi molit. A templomok túl szűkek lesznek ahhoz, hogy minden embert befogadjanak, aki szeretné imádkozni. I velike procesije kako idu po poljima sa presvetim, ogromno naroda. És nagy körmenetet sok-sok emberrel, akik az oltári szentséggel mezőkön járnak. Vidio sam mladi stare kako na poljima, uz rijeke, na planinama, brdima, bilo svugdje, čitaju naglas Božju riječ i proglašavaju Isusa jedinim gospodarom prošlosti, sadašnjosti i budućnosti. Embereket láttam, fiatalokat is, időseket, mezőkön, dombokon, vízparton, minden irányban, ahogy hirdetik azt, hogy a Isten az Úr a múlton, a jelenen és a jövendő felett. Čuo sam brojne svete kako pjevaju nebo. Sok szentet hallottam, hogy énekelnek a mennyországban. A posebno mi je drag moj prijatelj, koga već dobro znam, Sveti Stjepan. És különösen, akit nagyon szeretek, a barátom, a Szent Istvánt. Jono, jako lijepo. Jako lijepi ugođaj. U zajedništu sa nebom. Nagyon, nagyon szép élmény a mennyországgal, közösségben. Gospod mi je pokazao brojne od vas, u srcima ste osjetili toplinu, mir i olakšanje. Az Úr megmutatta nekem, hogy sokan közületek a szívetekben melegséget, megkönnyebbülést és békét éreztetek. Oni koji patite od neke bolesti, stavite sad svoju ruku na bolesni dio tijela.
akik valamilyen betegségben szenvedtek, tegyétek most a kezeteket a beteg testrészre. Neki ste već priosjetili toplinu, ali i sad molite, gospodine, proslavi se po našoj vjeri. Már éreztetek meleget a testeteken, de imádkozzatok újra. Uram, dicsőj meg a mi hitünk által. Pozdravi moj duh, dušu i tijelo svih boli, patnji i bolesti koje nisu po volji očeva. Gyógyítsd meg a lelkemet, a szívemet, a testemet, minden betegségtől és minden szenvedéstől, ami nem az Atya akarata szerint való. Smiluj se, proslavi se. Irgalmazz, dicsőj meg. Objavi svoj sve mogućnost, milosrđe i pravednost. Nyilatkoztasd ki minden hatóságodat, irgalmadat és igazságosságodat. Neplodne majke, stavite ruku na svoju utrobu. Meddő anyák, tegyétek a kezeteket a méhetekre. I suprugnek stavi ruku na vašu ruku. És a férjetek tegye a kezét a ti kezetekre. Molimo svi zajedno, gospodine, proslavi se u bračnim parovima ovim. Imádkozzunk együtt, Urunk, dicsőj meg ezekben a házas párokban. Kao što si se proslavio kroz kod brojnih biblijskih bračnih parova koji su bili neplodni, dao im plodnost. Ahogy megdicsőjöttél sok bibliai házas, meddő házas pár által, adj most is termékenységet. Obraduj njih, daruj ima roditeljstva. Örvendeztesd meg őket a szülőség örömével. Proslavi se po molitvi našoj. Dicsőj meg a mi imánk által. Hvala ti što to činiš. Köszönjük neked, hogy ezt megteszed. I na koncu, gospodine, molimo te za sve one koji nemaj bračnog druga. És végül kérünk, Urunk, téged mindazokért, akiknek nincs házastársa. Ti si stvorio doline u kojoj će i stablo u njima u kojoj će svaka ptica slavit svoje gnjezdo. Te völgyeket teremtettél, és azokba a fákat, ahol majd minden madárnak lesz saját fészke. I kao što si svakoj ptici dao svog para, druga. És hogy minden madárnak adtál társat. Svakoj leptiriću svog para. És még minden lepkének is társad. Tako molimo te za sve momke i cure koji se traže. Ezért kérünk téged minden fiúért, lányért, aki keresi a párját. Sačuvaj ih od krivih veze i događanja. Mindazokat, akik keresik a társukat, őrizd meg a téves kapcsolatoktól és eseményektől. Stvori događanja gdje će se upoznat. Teremtsd meg azokat az eseményeket, ahol majd megismerkednek, prepoznat, ahol felismerik egymást. I u svetom sakramentu braka sjedinit. És a házasság szentségében egyesüljenek. Smiluj se, molimo te. Irgalmaz nekünk, kérünk téged. Lijepo nam je s tobom ovdje, gospodine. Jó nekünk itt lenni veled, Urunk. Udjeli nam milost da ti se klanjajući ovdje na zemlji možemo klanjati u vječnosti. Add meg nekünk a kegyelmet, hogy azáltal, hogy itt a földön imádunk téged, imádhassunk a mennyországban is. Oče sveti, to te molimo po Kristu, gospodinu našem. Amen. Szent atyánk, ezt kérjük tőled, a mi Urunk Jézus Krisztus nevében. Amen. Možemo zahvaliti s pjesmom i blagoslov na kraju. Megköszönhetjük dallal, és végül áldást kérünk. Isten vagy, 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 Isten vagy,
Nagyon-nagyon köszönjük, hogy eljöttél hozzánk. Mi a mnogo tih hvala što si došao kod nas. És ezt a csodálatos estét veled és Jézussal tölthettük. I da smo mogli ovo predivno veče provesti sa tobom i sa gospodinom Isusom. És nagyon reméljük, hogy még sokszor fogunk találkozni. I iskreno se nadamo da ćemo se još puno puta sresti. És Maja, neked is nagyon szépen köszönjük ezt a fantasztikus fordítást, hogy valóban a szívünkhöz ért Miónak minden szava. Szívesen Istennek legyen hála. És nektek is nagyon köszönjük, hogy itt voltatok, és ilyen sokan itt voltatok. És talán emlékeztek, hogy mondtam az este elején, hogy nekünk, amikor először találkoztunk Mióval, akkor az egy életformáló találkozás volt. Én azt gondolom, hogy ez nektek is egy életformáló találkozás lehet. És folytassuk tovább azt, amit ma elkezdődött. Tartsunk ki az imában, és imádkozunk azért, hogy Magyarország valóban megtérjen, és az Isten elfogadja Istent. Köszönjük szépen, hogy itt voltatok. Nyugodalmas jó éjszakát kívánunk, és jövő hónapban várunk a hónap második csütörtökén, amit nézzünk, hogy hanyadika? 15-e. Tehát 15-én, április 15-én várunk titeket ugyanígy a YouTube-ra. Bocsánat, Zoomra, igen, már a Zoom csatornán, a rázós estékre. Okay. Jó.
Jó éjszakát kívánunk!